Sziasztok! Megnézzük a lelkitársak hogyan vannak, hol tart milyen a kapcsolódásuk, mi lenne a feladatuk egymással, mit szeretnének egymástól. Ezekre a kérdésekre keressük a választ. Az én értelmezésem szerint a lelkitársak azok nem csak párkapcsolatban lehetnek, hanem baráti, munkatársi, szülő-gyermek kapcsolódásban, és lehetnek egyneműek is, ez nem kizárt. Viszont amit az én értelmezésem szerint kizárt, hogy a lelkitársak azok nem ikerlángok, és az ikerlángok nem lelkitársak. A kettő kizárja egymást, ehhez az ikerláng kurzuson ezt így részletesen el is mondom. Amikor a tipikus lelkitársi kapcsolódások működnek egy ikerlángnak vélt kapcsolatban, akkor az biztosan hamis ikerláng kapcsolódás, aminek megvan a maga szerepe az ikerláng kapcsolódásnál, úgyhogy az így nagyon sok helyen keveredik, de azért, mert hogy így a miértjeket nem igazán néznek utána, hogy miért van az egyik, miért van a másik, mi a célja a lélekfejlődésben. Persze mindegyik elvileg a lélekfejlődésre jön létre, csak hogy a hosszú és rövid távú célok között vannak nagyon nagy különbségek, és ezt, mint ahogy mondtam, az Ikerláng workshopon és a webes változatában is erről beszélek. Úgyhogy itt most csak ennyit mondok, hogy a lelkitársak azok egy lélekcsaládba tartozók, és azért lelkitársak, és ők tényleg segíteni jönnek egymásnak. Van, amikor párkapcsolatban, de most megnézzük, hogy ez, amit ma látunk, az párkapcsolat lesz-e. A múltkor talán nem annyira az volt, de most megnézzük, hogy mit tudhatunk meg ezekről a lelkitársakról, hogy van az ő kapcsolatuk, hogyan van, milyen az ő kapcsolódásuk. És hogy miért hozzákezdek ehhez, azért tudom ilyen határozottan kijelenteni, mert hogy én többféle lélektársi kapcsolódásban voltam benne, megadatott nekem valamiért ez a különleges kegyelem, hogy volt párkapcsolati is, munkatársi is, szülőgyermek is, és teljesen mások, viszont mindegyiknek ugyanaz a célja volt, hogy én most itt lehessek és nektek, vagy ezt elmondhassam, hogy és az ikerláng kapcsolódást is, tehát hogy ott milyen nagyon nagy eltérések vannak a kapcsolatokban, ezért tudom ezt így kijelenteni, vagyis hát merem kijelenteni, hogy nagyon más mindegyik. Viszont akiknek itt lehet látni a kapcsolódását, az övék arról beszél nekem most, hogy tulajdonképpen tényleg a sors sodorta őket egymáshoz, viszont a kommunikációjuk az nem teljesen jó. Abból a szempontból nem jó, hogy nem biztos, hogy elég nyíltak egymással, nem biztos, hogy eléggé őszinték egymással. A mélyebb lelki kapcsolódást azt nem engedik meg maguknak. Azt hiszem, hogy gyakran távolságtartóak is, tehát hogy úgy látom, hogy ők még annak ellenére, hogy érzik a lelki közösséget, nem tudnak úgy viszonyulni egymáshoz. Na nézzük akkor itt, mit jelent az üzenet.
nagyon sok esetben, és itt is azt látom, hogy ez az ő kapcsolódásuk már a múltból, lehet, hogy nem is ebből az inkarnációs múltból, hanem korábbi múltból ered, és ott abban a múltban lehettek nagyon mély érzések ők nekik egymás iránt, lehettek akár olyan fogadalmak is, hogy legközelebb sikerül, hogy legközelebb jobb lesz, jobban csinálom, ígérem, és nagyon gyakori az ilyen ígéretet követően az, hogy például előző inkarnációban valamelyik őjük meghalt. És ott maradt a levegőben ez az ígéret, és most itt ez közöttük akár ilyen problémaként állhat, és ez akadályozhatja például azt, hogy ők tudjanak egymással beszélni, mert a lélek az, aki a felsőbb én, ki hogy nevezi, de a lényeg az, hogy a lélek nem felejt. Valahogy emlékszik arra, hogy a másiknak tartozása van felé, például, amiről szoktam beszélni, hogy nagyon gyakran van az, hogy vonzódunk egy másik emberhez, mert hogy már előző inkarnációból ismerjük, ugyanakkor pedig mégsem tudunk úgy megélni vele a kapcsolatot, az azért van, mert hogy ott az egyik fél a másiknak tartozik, és például ilyen tartozás, egy ilyenből is eredhet tartozás, hogy önhibáján kívül előző inkarnációban, mert elment háborúba, vagy hát a régi életekben, tehát a pár száz évvel ezelőtti időkben azért nem volt ritka a harcok meg egymás meggyilkolása, tehát ez most egy nagyon békés világ ahhoz képest, és így nem tudta betartani az ígéretét, nem tudták megélni egymással azt, amit szerettek volna, és akkor a másik csalódást él meg. Például ilyen karma, a családi karmaoldásoknál is nagyon gyakori az, amikor ilyet látok, hogy megy végig ez a harag, ez a megbízhatatlan a férfi, megbízhatatlan a nő, nem lehet rá számítani, energia, ez folyamatosan öröklődik a családban egy ilyen miatt, tehát ilyen duplán jön ez tulajdonképpen, nagyon sok esetben, hogy jön egyszer a személyes inkarnációnk emléke folytán, és jön a családunk karmájában is, és sok mindenkinél ez is ott van, hogy akadályozza azt, hogy ők nyíltan tudjanak egymással beszélni, és itt láthatóan nagy a bizonytalanság, hogy mennyire lehetnek ők egymással őszinték, mennyire nyílhatnak megérti a másik, és mondom, az egyik azt érzi, hogy nem bízhat a másikban, a másik meg mondjuk hiába szeretne bízni, hiába szeretne beszélni vele, csak a vonzás van meg, ami láthatatlanul kötelékként ott van közöttük, de nem tudnak közelebb kerülni. Na, még a bíróra kérnék szépen, hogy mit tudhatunk meg. Itt az látszik, hogy reménykednek abban, hogy ez a bizonytalankodás, akármelyik félről van szó, ez nem okoz számukra veszteséget, nem vezet egyértelműen a kapcsolat végéhez, nem vezet oda, hogy visszafordíthatatlan problémák keletkeznek, amíg valamelyik őjük itt bizonytalankodik, vagy mindketten nem tudják eldönteni, hogy mi történik. Jó volt. Megnézzük, hogy hogyan gondolkodnak egymásról. Lássuk, mert itt most ennek az energiáját érzem itt, hogy ők, és ezért meséltem el, hogy honnan eredhetnek ezek a bizonytalanság érzések, meg honnan lehetnek ezek a ismerem a másikat érzés, és nem tudjuk, hogy honnan van, de így jönnek. Lássuk, hogy hogyan gondolnak ők egymásra, kettőt kérek. Először a férfi hogyan gondol a nőre, aki férfival jelzett személy, hogyan gondol a nőre, és a nő a férfira.
Hát úgy látom, hogy a férfi úgy gondolja, hogy nyitott, a női fél az nyitott lehet a kommunikációra, hogy ő szeretne beszélni, és pont ennek a fordítottja látszik a nőnél. Tehát, hogy itt, hogy a nő meg azt gondolja, hogy a férfi meg hátat fordít a beszélgetésnek, sosem akar megnyílni, sosem akarja elmondani, hogy mi a baja. Igen, tehát ez így most így nagyon egymásra vannak hangolódva. Hát nem véletlenül beszéltem, úgy látszik az előbb erről, mert itt tényleg ez történhetett, vagy hát valami hasonló. Na nézzük itt a özvegyasszonyt. Olyan, mintha a férfi ezt érezné, azt a történetet mondjuk, amit az előbb elmondtam, mert ő neki a gondolataiban is ez jár, hogy a női félnél a múltbeli sérelmek és annak a hiányállapota okoz benne ilyen szomorúságot, fájdalmat, akadályt, nehézséget. Szóval, hogy ő úgy éli meg, úgy gondolja a férfi, hogy a nőnek múltbéli sérelmei vannak. Persze lehetséges, hogy arra gondol, hogy ebben az életben az előző kapcsolataiból hozza ezeket a nehézségeket, a sérüléseket, és amiatt, és azt nem tudta még feldolgozni, és amiatt vannak benne ilyen sérülések. Minden esetre ezen gondolkodik. Na, itt megnézzük akkor az üzenetet a nőnél. És az özvegy férfit is, arra is kérek. Hát itt a női részről eléggé összetett a gondolkodás. Egyrészt az, hogy fél, hogyha nem beszélgetnek, vagy nem tudják megbeszélni azokat a dolgokat, amelyeket jelenleg a kapcsolatuk szenvedélyes megélését akadályozzák, akkor a kapcsolat maga veszteséget szenved, tehát vagy akár be is fejeződhet, de jelentheti egy másrészt azt is, hogy ezek a dolgok továbbra is titokban maradnak, ami kettőjük között van. Lehet, hogy még azt sem beszélték meg, hogy tulajdonképpen milyen kapcsolatról van itt szó, és hogy akkor, ha továbbra sem lesz beszélgetés közöttük, akkor tulajdonképpen ezzel továbbra is így rejtve maradnak az ő szemük előtt. Ugyanakkor pedig azt gondolja a női fél, hogy a férfi az a magába fordulásával az ő saját félelmeit, attól, hogy ő magának sem bevallott félelmeit titkolja, és hogy lehetséges, hogy az átváltozás, tehát ennek a megváltoztatása, átalakítása is benne okoz valamiféle feszültséget, tehát nem meri bevállalni azt a konfliktust, ami egy ilyen önismereti úttal jár, nem meri bevállalni azokat a szembenézéseket, amit ő neki esetleg a múltbeli életével, vagy az életben a múltbeli tetteivel, inkább így mondom, a múltbeli tetteivel szembenézzen, tehát a következményeket nem nagyon akarja vállalni. Ez nem csak férfiaknál, ez nőknél is nagyon gyakori, hogy ezt a fajta felelősséget nem vállaljuk,
és nem is vesszük észre, hogy ezt ösztönösen nem vállalunk felelősséget, és nem arról van szó, hogy nem etetjük a gyerekeinket, vagy nem tartjuk, vagy nem gondozzuk őket, hanem itt a lelki fejlődésünknek a felelősségvállalás, tehát hogy az, hogy most például a harmadik vagy negyedik párkapcsolatunk is rossz, amögött egy ilyen felelősségvállalás hiánya van. Tehát, hogy így nem állunk neki megkeresni, hogy mi ennek az oka, hogy ilyeneket vonzzuk be, ahogy szokták mondani. Mert félünk, hogy mit találunk ott. És ezt nem mondom, hogy szándékosan csináljuk. Én magam voltam a legjobban meglepődve, amikor erre ráébredtem, hogy ezt csinálom, és egyáltalán nem is tudtam róla. És már beszéltem arról, hogy ennek a hátterében gyakran van a szégyen, amit gyerekkorban szedünk fel, úgyhogy itt erről is lehet szó, amit a női fél gondol. Amellett, hogy én úgy gondolom, hogy neki is van hasonló problémája, mert a férfi részéről is ezt látom, hogy ő is azt gondolja, hogy a múlt feldolgozásának a hiánya okoz neki problémát, vagyis, hogy mind a ketten ugyanazzal küzdenek, tehát ezért jön létre a lélektársi kapcsolódás is, hogy kevésbé fájdalmas módon, mint például egy ikellán kapcsolódásnál, de egymás segítség, hogy akkor nézzenek már szembe, álljanak már bele abba, hogy ismerjük el, hogy mit csináltunk, miben hibázunk, hogy amikor féltékenyek vagyunk, miért vagyunk féltékenyek, miért akarunk birtokolni, hát a féltékenység birtoklás, mindig félelem van a háttérben, és akkor ezt kikutatni, hogy miért félünk, honnan erednek ezek a dolgok, és feloldani, és akkor utána már tud egy olyan kapcsolat jönni, ahol ez a birtoklási vágyunk, az nem működik. Na de megnézzük, hogy ők hogyan éreznek egymás iránt. Kettőt kérek ismét. Először a férfi mit érez a nő iránt, és a nő a férfi iránt. Mert láthatóan a férfi nagyon a múltbeli dolgokhoz köti ezt a kapcsolatot, valahol ő azt érzi, hogy ez sokkal régebbi. Lehet, hogy tényleg ismerték már egymást, és azért régebbi, és hogy régen milyen jól mentek a dolgok közöttük, de az is lehetséges, hogy csak azt érzi bent, hogy ez már mintha ősidők óta ismerné és szeretné ezt a lélektársat. És itt a szeretet az nem feltétlenül szerelmes szeretet, hanem csak mint ember szereti. Na de nézzük a gondolatot. És az ajándékot is. Hát láthatóan nagyon értékesnek tartja ezt a kapcsolódást, mert valójában szeretné ő megosztani ezeket a benne lévő gondolatokat, érzéseket, szeretné ő elmondani minden egy lelki nyügjét, kitárulkozni, úgymond, de azt hiszem, hogy őt még fogva tartja a saját szégyene, félelme, amit az előbb itt láttunk a gondolatoknál a női fél részéről, tehát ottan a férfinál még ezek azok, amelyeket ami őt fogva tartja, és akkor lássuk a női félnél, hát ő benne újra és újra feljön a félelem vagy féltékenység, na ugye, amit az előbb mondtam, hogy birtoklási vágy, ez egyértelműen annak a jele, na de nézzük ezt a váratlan örömöt. És a féltékenységet is kérlek szépen. Hát attól fél, hogy elveszti egyrészt, másrészt pedig az, hogy az a kitartás, az a
kapcsolat, ami közöttük van, hogy az eltűnik, hogy az megszűnik, tehát ilyen félelem van benne. Nem érzem, hogy ez jogos lenne ez a félelem, sokkal inkább azt érzem, hogy ezt ő maga a saját félelmei miatt, tehát az előbb elmondtam valahogy, pont ezt éreztem itt az egészből, hogy a női félben nagyon sok a félelem és a féltékenység, mindkettőben lehetséges, bár a férfinál nem annyira látom, de hogy a félelem és féltékenység az, amelyik azt érezteti vele, hogy ez a kapcsolat ez bizonytalan, itt nem lehet számítani rá, de valójában, mint ahogy az legelején mondtam, itt nagyon gyakran a múlt életbeli hozott karma az, amelyik ott van kettejük között, hogy akkor úgy érezte, hogy becsapta, elhagyta, magára hagyta, és most ezt érzi valahol mögötte. Szóval ilyeneket azért érdemes lenne kikutatni, hogy egy-egy kapcsolati probléma mögött van-e ilyen, de ezt mindenképpen úgy is lehet oldani, hogyha elkezdünk magunkban a féltékenységnek utána járni, a félelmeknek, elengedés technikával, és azokat lehet dolgozni, és akkor ezt az egész kapcsolódást lehet kinyitni. Hogyha a saját félelmeinken dolgozunk, akkor az összmennyiségű félelemből már egy jó nagy adagot le tudunk szedni, és akkor marad majd itt ez a csupasz ez a kapcsolathoz fűződő félelemmennyiség, és akkor már csak azon kell, az úgy pedig sokkal könnyebb. Na és megnézzük, hogy hogyan alakul a következőkben ez a lélektársi kapcsolat. Hogyan alakul ez a lélektársi kapcsolat? A következő 1-2 hétben. Hát azt hiszem, hogy nagy önostorozásban lesz a férfi, mélyen magában, tehát ilyen nagyon mély lelki önostorozást érzékelek itt. Láthatóan ők egymásra figyelnek, még hogyha messziről is, és lehetséges, hogy emiatt nem is lesz ilyen nagyon nagy változás a jelenlegi helyzetben, tehát hogy a nem kommunikálás vagy alig kommunikálás az nem nagyon fog változni, szemmel tartják egymást, és itt a végére kijött itt az állandóság, az én értelmezésemben ez az a égiek által támogatott kapcsolódás, ami hát egy lélekszerződésen alapszik, és minden ilyen lélektársi kapcsolat lélekszerződésen alapszik, illetve szinte az összes ilyen kapcsolódásunk az életben, ugyanis amielőtt leszületünk, mindenkivel megegyezünk, hogy ki miért jön az életünkbe, mit akar nekünk tanítani, mi abból milyen következtetést és tudást fogunk megszerezni, és azt hogyan fogjuk felhasználni a lelki fejlődésünkhöz. Ez így nagyjából meg van tervezve, aztán időnként választhatjuk azt is, hogy nem ezt választjuk, nem ezt csináljuk, mint itt is, hogy nem nagyon látszik a közeledés, pedig hát ugye azért kerültek egymás útjába ismét, hogy ezt a régi sérelmet, amit valamikor egymásnak okoztak, akkor ezt most feldolgozzák. Egyelőre nem tudják, az látható, de nem azt jelenti, hogy nem is lesz ennek pozitív fordulata. Nézzük akkor a hamisságot. Hát nagy szenvedélyek lehetnek itt a háttérben, mindkét félben, és a férfiban különösen,
amit mondtam, tehát, hogy egy csomó önvádat él meg, egy csomó belső konfliktust, ami nagyon mélyre tud neki menni, de hát valószínűleg neki ahhoz, hogy elérje azt a mélységet, ahol ő megtalálja, hogy tulajdonképpen milyen régen okozta ebben a kapcsolatban a sebet, ahhoz mélyre kell merülni. Most az özvegyasszonyra is kérek, hogy ő vele mi lesz. Lehetséges, hogy ő valahogyan, ha ösztönösen érzékeli a múltbeli találkozásnak a lehetőségét, vagy mondjuk itt van és hallgatja, és ebből tudja valahogy kapcsolni az egyébként meglévő álmokhoz, bevillanásokhoz, mert azért gyakran ezek ezt is tudják hozni, hogyha ilyen pozitív tartalommal érkeznek. Ha például ilyen nem mindig pozitív tartalommal jönnek már, mint megélés szempontjából, hanem van, amikor kifejezetten bántást, mármint fizikai, emberi értelemben értem a bántást, tehát nem az, hogy megveri a másikat, hanem hogy nem a simogatás jellegű építés, hanem a kihívások elé állítás útján akarja tanítani a másik felét, és lehet, hogy ilyen kihívásos dolog ez is. Az is benne van ebben a pakliban, úgyhogy mindegyikkel, mind a kettő lehetséges, mert hogy sokan nézitek, és bármelyik őtök, tehát több variáció van ezért itt most. De azért köszönöm, hogy itt vagytok, és megnézitek, és nagyon remélem, hogy megírjátok a kommentben, hogy ti ezt hogyan tapasztaljátok meg, hogyan próbáltok ráhangolódni, vagy vannak-e ilyen álmaitok, ilyen bevillanásotok, amit nem tudtok hova tenni, vagy azt hiszitek, hogy ez egy jövőbeli, mert nagyon gyakran van az, hogy jövőbeli beszélgetésnek hisszük, vagy jövőbeli képnek hisszük a dolgokat, pedig az egy előző eseményről szól az az álom, és hogy vannak-e ilyenek. Szóval, hogy ezt így, ha megírjátok, annak nagyon örülök. Köszönöm, hogyha itt vagytok, és lájkoltok, és bármilyen interakciót adtok a kommentbe, a feliratkozásokat is, és a leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet, ahol tudtok keresni, egyéni kirakást kérni, erről beszélgetni, vagy bármilyen más ilyen párkapcsolati dolgokról, vagy nem csak arról, hanem így a szellem és a lélek fejlődésével összefüggésben tudtok keresni. Amíg nem találkozunk, addig viszont mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!